Kisnématkó Gabriella vagyok. A férjemmel közösen vezetjük ezt a vállalkozást, van egy hangszer voltunk, illetve kettő is. A másik üzletünk kint van Budaörsön a Kikába, itt ugye most Érden vagyunk, Érden is lakunk. Van egy szép kis családunk, 2 gyermekünk, akik már felnőttek. Szerettük volna, hogyha ők is velünk dolgoznak, de hát úgy néz ki, hogy más pályát választottak, bár a lányom a zene mellett egy kicsit megmaradt, mert matekének szakos tanárnak tanult. Már nagyszülők is vagyunk a férjemmel, unokánk is van. Úgyhogy reméljük, hogy a zene szeretete az nem csak a gyerekekben, hanem az unokában is tovább fog majd élni. A hangszerek forgalmazásával foglalkozunk mind a 2 üzletben. Roland márkabolt vagyunk, ami azt is jelenti, hogy hát, ha boltban körülnézünk, akkor főleg Roland hangszerek, illetve azoknak a kiegészítői találhatók. Zongorákat, gitárokat árusítunk, erősítőket, a helyi zeneiskolába használatos hangszereket, hegedűt, klarinétot, fuvolát, illetve azt, amire éppen szükség van, és kottákkal is foglalkozunk még emellett. A férjemmel együtt zenélünk, ez már akkor kezdődött, amikor összeházasodtunk, úgyhogy zenével indult az életünk. Régebben csak ketten játszottunk, most egy picit bővült a zenekar, szoktunk fellépéseket is vállalni. Annak idején, amikor összeházasodtunk, már akkor nagyon szerettük mind a ketten a zenét. Igazából úgy is ismerkedtünk meg, hogy egy zeneiskolába, hát inkább a férjem segített nekem, mint én neki. Innen a zene szeretete, és ez végigkísérte az életünket. Na most gondolkoztunk, hogy milyen irányba menjünk el. Hát végül is volt olyan lehetőség, hogy tudtunk nyitni egy hangszerboltot. Nekem is volt egy üzletem párhuzamosan mellette, én ruhákkal foglalkoztam. Mind a ketten a kiskereskedelemben voltunk, és akkor egy ilyen 5 éve léptem én is be a hangszerboltnak az életébe, mert bezártam az üzletemet, a felső ruházatot árusítottunk, és hát igazából a zene szeretete az mindig is megvolt. A hangszereket szeretem, úgyhogy onnantól kezdve együtt dolgozunk. Hát ez nagyon érdekes, mert az én szüleim nem vállalkozók, ők a vasútnál dolgoztak, fix bérből, fizetésből éltek, nálunk nem volt vállalkozó a családban, ha csak nem régen a nagymamám, de hát arról nem sokat tudtam. Illetve a férjem született olyan családban, ahol szinte mindenki vállalkozó volt, és ő egy kicsit ezt magába szívta, tőle tanultam. Ugye annak idején, amikor ruhaüzletem volt, akkor nekem is kereskedőként kellett dolgoznom. Terveztük is a ruhákat, meg eladással, tehát kiskereskedelemmel foglalkoztunk. Ott már megtanultam, hogy kell bánni a vásárlókkal, hogy mire kell figyelni, és ugyanezt a tapasztalatot át tudtam ide hozni a hangszerboltba is, illetve itt is azért még bővült nagyon sok mindennel a tudásom. Az előnyei közé sorolnám, hogy nagyon szabad az életformánk, a férjemnek is, meg nekem is, mert az időnket mi magunk osztjuk be. Ugye van az üzleteknek egy nyitvatartása, hát abban az időben azért ott kell lenni, viszont nyitvatartáson kívül el tudjuk dönteni, hogy éppen mivel foglalkozunk. És a nyitvatartást is egy kicsit tudjuk rugalmassá tenni, úgyhogy ha vagy veszünk föl még plusz alkalmazottat, vagy előfordul, hogy kicsit rövidebb, hosszabb ebédszünetet tartok, tehát ez nem annyira kötött. A hátrányaihoz sorolnám, hogy folyamatosan részt kell venni a boltok életében, tehát nem tudjuk letenni, még hétvégén sem, mert ugye míg az érdi bolt csak hétköznapokon van nyitva, a budaörsi üzletünk minden nap nyitva van, tehát szombaton és vasárnap is, bár ott van segítségünk, van alkalmazott, előfordul, hogy nekünk is kint kell lenni, mert hát a telefon az folyamatosan nálunk van, és amikor folyamatosan felügyelni kell a boltot. Mindenképpen rábeszélném azt, aki vállalkozást szeretne nyitni, hogy csak olyasmivel foglalkozzon, amit nagyon szeret. Én azt gondolom, hogy olyan dolgokat lehet eladni, vagy olyan dolgokkal tud az ember kereskedni, amikben valamilyen módon hisz. Tehát lehet ez egy tárgy, lehet ez egy gondolat, egy eszme, sokféle dologgal lehet foglalkozni egy vállalkozáson belül. Ha valaki szereti azokat az árucikkeket, amiket éppen elad, akkor jobban el tudja adni. A vállalkozásnál nagyon oda kell figyelni arra, hogy milyen a kiadás bevétel oldal, ugye, hogy egyértelműen a bevétel oldalra billenjen a mérlegnek a nyelve.
olyan emberekkel kell együtt dolgozni, akik a saját szakterületükön nagyon profik. Tehát akár a könyvelőre gondolok, vagy akár az árubeszerzésre, vagy a kiadásokra gondolok, vagy az áruátvételre, hogy mi az, amit szeretnék árusítani az üzletemben, figyelni kell a piacnak a mozgását, arra is oda kell figyelni, hogy éppen milyen szezon következik, hogy most több árut tudok eladni, kevesebbet tudok eladni, föl kell mérni, hogy mikor mennyit, hova fektetek be, és hogy az milyen módon fog visszajönni. Első számként a férjem egyik kedvencét, illetve a saját egyik kedvencemet említeném. A férjem gyönyörűen játsza, legalábbis szerintem, talán mondhatom, egy kicsit elfogultam. Gary Moore Magányos című száma. A másik szám, amit nagyon szeretek, szintén kötődik, egymáshoz kötődik. Még amikor megismerkedtünk, akkor tanultuk meg együtt játszani, ez egy klasszikus jazz standard, az All of Me, amit szintén nagyon szeretek hallgatni, de ezt sem az eredeti előadótól, a lányom, ahogy énekli a Black Knight-ot. Most biztos női énekes kellene mondanom, de Pavarottit nagyon szeretem hallgatni, mert gyönyörű az orgánuma, és egyszer kint voltunk Olaszországban, és hallottuk, ahogy ott hát minden olasz énekel, ugye ott az egyik énekelte a Sole Mio-t, hazajöttünk, és az volt az első, hogy megtanultuk. Most elkezdtem zongorázni, és ugye élőben hallottam Chopinnek az Én mon prelüdjét, hát valami gyönyörű. Tehát úgy elvarázsol, hogy ezt olyan sokféleképpen lehet játszani, meg hallgatni, nem tudom eljátszani, de imádom hallgatni. N'aria serena, dopo